Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit a következő szerszámos láda videóban, ahol tovább fogjuk folytatni a sorral kapcsolatos adatszerkezeteknek a megismerését. Pontosabban szólva, ezúttal az elsőbbségi sorról lesz szó, amit angolul nagyon sokszor úgy találhattok meg, hogy priority queue. Nos, ahogy a neve is mutatja ennek a priority queue-nak, az a jellegzetessége, hogy bár a sor adatszerkezetek kategóriájához tartozik, mégsem teljes mértékben FIFO elv alapján működik, hanem az a jellegzetessége, hogy ebben az esetben az elemekhez társítunk egy úgynevezett prioritást, vagy elsőbbségi sorrendet. Ez csupán annyit jelent, hogy prioritás alapján fogjuk az elemeket kivenni a sorból. Hogyha pedig megegyezés van, tehát netalántán két elemnek is ugyanaz a prioritása, akkor a FIFO elv alapján fogjuk elvégezni a sorból való kivétel műveletét. Szóval ez körülbelül így működne, ugye behelyezünk a sorba elemeket, viszont minden alkalommal a legnagyobb prioritással rendelkező elem fog kikerülni. Na most, hogy mit jelent ez a legnagyobb prioritás, ez igazából rajtatok múlik, meg természetesen a feladattól. Megtörténhet, hogy gyakorlatilag nem a legnagyobb szám, a legnagyobb prioritású, hanem mondjuk a legkevesebb, hogyha mondjuk azt szeretnénk, hogy Erdélyben a lehető legkevesebb medvével találkozzunk bizonyos utakon. De lehet, hogyha kincseket gyűjtünk, akkor az számít, hogy a lehető legnagyobb kincsértéket találjuk meg először, és azt vegyük ki először a sorból, úgyhogy ez teljes mértékben a feladattól függ, nyilván a számjegyek száma, meg más komplex problémák, akár a kor is közrejátszhat, és lehet egy prioritásnak nevezhető tulajdonság. Hogyha tovább megyünk, akkor azt a gondolatot kell megjegyezni, hogy a priority queue, vagyis az elsőbbségi sor gyakorlatilag nagyon hasonlít az egyszerű sorhoz, de a FIFO elv helyett a prioritást helyezi előtérbe. Természetesen, hogyha a prioritás megegyezik, akkor ugyanúgy a FIFO elvet követi. Haladjunk is tovább, és szerettem volna mondani néhány mindennapi példát, ami esetleg egy picit közelebb tudja hozzátok hozni ezt a priority queue-t. Hát, ahogy azt a neve is mutatja, szerintem egyből arra tudtok gondolni, hogy mondjuk a kórházakban vagy a sürgősségi ellátásokban nagyon fontos a prioritás, az, hogy kit milyen gyorsan látnak el az orvosok. Ilyen esetben például a súlyossága annak az adott betegségnek vagy a problémának jelenthet egy prioritást, vagy akár a betegnek mondjuk a kora, hogy mennyire idős. Tehát ilyenekkel biztos találkoztatok nap mint nap. A kiszolgálás sorrendje az esetek súlyosságától függ. Így valószínűleg mondjuk egy autóbalesetben szenvedő valakit hamarabb ellátnak, mint mondjuk azt, akinek esetleg eltörött a lába, miközben ment le a lépcsőn. Ezen kívül lehet a feladatokat is priorizálni, tehát hogy mondjuk melyiket szeretném hamarabb elvégezni, melyiket később, melyik mennyire fontos, például egy vizsgára való tanuláskor, mivel kellene kezdjem a feladataimnak az elvégzését, de ugyanakkor a GPS működése során is megjelenhet a priority queue, nagyon sokszor a navigációhoz, illetve a legrövidebb útnak a megtalálásához is használnak priority queue-t, és nagyon sok ilyen implementációt találhattok, például a Dijkstra algoritmus esetén. Úgyhogy ezt is majd esetleg raktározzátok el, hiszen még hasznotokra lehet. De akár, hogyha ilyen nagyon egyszerűbb dolgokban gondolkodunk, a nyomtatás is lehet prioritizált módon elvégezve. Például, hogyha mondjuk egy 500 oldalas dokumentumot kell kinyomtassak ellenben egy oldalas dokumentummal, akkor ezeknek lehet prioritása, és mondjuk a rövidebb dokumentumokat hamarabb kinyomtathatja az adott nyomtató, hogyha ezeket beállítjuk. És végül még egy ilyen katasztrófavédelmi dolog is eszembe jutott, például, hogyha valamilyen nagy katasztrófa történik a világ egy adott pontján, vagy mondjuk több helyen, akkor a katasztrófa súlyosságának a függvényében prioritizáljuk azt, hogy melyik területhez kellene hamarabb mondjuk élelmiszerellátást nyújtani, vagy valamilyen utazási módszert, hogy az embereket kimenekítsük. Ez is függ ugye attól, hogy a katasztrófának mekkora a súlyossága, illetve milyen nagy veszélyben vannak az adott emberek az adott területen. Szóval a mindennapi életben a priority queue-k, az elsőbbségi sorok igazán sok helyen jelen vannak, lehet, hogy nem is gondoltátok, de biztos vagyok benne, hogy mindenki tudna mondani egy példát, amely kapcsán az életében találkozott elsőbbségi sorokkal. És akkor nézzük is meg egy picit, hogyha most már C-ről beszélünk, vagy mondjuk valamilyen programozási nyelvről és informatikáról, akkor ennek az elsőbbségi sornak milyen implementációi vannak. Természetesen ugye láthattuk, hogy a sorok családjához tartozik, és láttuk, hogy ott használhattunk ugye tömbadat szerkezetet, úgyhogy nyilván ezt most is meg lehet tömbben valósítani, de mondjuk egy kicsivel jobb megoldást nyújtanak a listák, ami már egy dinamikusabban tudja az adatokat ugye eltárolni, és a bejárás is egy picit másképp működik, de egyébként hasonlít ez is a tömbös megoldáshoz.
Ennél még jobb megoldást tudnak nyújtani a kupacok, amikről szó lesz a mai kis elméleti tudnivalók során, illetve akár bináris keresőfák is. Na most ezek közül a tömböket egy picit el is engedném, mert azokat már jól ismerjük, és tudjuk, hogy ha egyszerű sorok, vagy ugye körkörös sorok esetén is, ha használtuk, akkor tudjuk, hogy hogyan működnek. Hát nagyjából hasonló lenne a megvalósítás Priority Queue esetén is. Most inkább erre a háromra fókuszálnék, ami az időkomplexitást illeti. Láncolt listákkal is, bináris kupaccal is és keresőfákkal is gyakorlatilag az elérése a legnagyobb prioritású elemnek az konstans időben megvalósítható. Szóval gyakorlatilag a legnagyobb prioritású elem az, hát fogalmazzunk úgy, hogy egyből elérhető, mondjuk a legfelül található, vagy legelől, lesz most attól függ, hogy éppenséggel hogy képzeljük el. A beszúrás, amint látjátok, a láncolt listák esetén lineáris, mivel el kell menjek, és valószínűleg meg kell találjam a megfelelő helyet, vagy lehet, hogy éppenséggel pont a végére kell szúrnom, mert majd mondjuk annak megfelelően lesznek a prioritások ugye meghatározva. Úgyhogy ez legrosszabb esetben akár n komplexitású is lehet, nem túl hatékony, nem is a legrosszabb, de azért láthatjuk, hogy a kupacok, illetve a bináris keresőfák felhasználásával logaritmikus komplexitást is el tudunk érni. Úgyhogy azért nyilván megfontolandó. És a törlés az ugye a láncolt listák esetén igencsak jó, mert hogyha tudjuk, hogy a legnagyobb prioritású elem az a láncolt lista elején van, akkor ezt könnyűszerrel tudjuk törölni a lista elejéről. Ellenben ugye bináris kupac és bináris keresőfa esetén a törlés az ugye ugyanúgy logaritmikus, mivel abszolút nem garantált, hogy csak az első elem kitörlése kívánja bizonyos műveleteknek az elvégzését. Ennek ellenére a bináris kupaccal fogunk foglalkozni, és gyakorlatilag más néven a heap-el, amiről valószínűleg nagyon sokszor hallhattatok, mint adatszerkezet. Ez az egyik leggyakoribb implementációja a Priority Queue-nak, és hogyha az általános és worst case szenáriókat nézzük, akkor az egyik leghatékonyabbnak nevezhető is. Úgyhogy ha Priority Queue, akkor általában a kupacoknak, a heap-nek a fogalma az tuti biztos, hogy fel fog valahol elő fog jönni, elő fog bukkanni, úgyhogy ezt fogjuk most egy picit részletesebben megnézni elméleti szinten. Hogyha esetleg nem tudjátok, hogy mit jelent a kupac, vagy mit jelent a heap, akkor azt javaslom, hogy először egy picit nézzetek utána, vagy esetleg erről nézzétek meg az ezzel kapcsolatos elméleti videót, hogy mit jelent a kupac, mit jelent a kupac tulajdonság, illetve akár a heap sort algoritmust is végigkövethetitek, ami egy kicsit nagyobb rálátást tud nyújtani a kupacoknak a működésére. Most azonban koncentráljunk arra, hogy van egy számsorozatunk, ami ugye, ha úgy vesszük, akkor gyakorlatilag tömbben működik a háttérben, tehát ezt a kupacot mi igazság szerint csak képzeletben határozzuk meg. A tömbünkben adottak a számok, és ezeket az elemeket kell Priority Queue működés szerint feldolgozzuk. Na most ez úgy néz ki, hogy először is fel kell építenünk a kupacot, ami azt jelenti, hogy sorra ezeket az elemeket elhelyezzük egy ilyen bináris kupacban, gyakorlatilag bináris fáról is beszélünk itt ebben a kontextusban, és hát azt látjátok, hogy ugye azért bináris, mert mindegyiknek két leszármazottja van, vagy mondjuk, hogyha nem lett volna épp ennyi számú csomópont, akkor megtörténhet, hogy az egyiknek nincsen bal és jobb gyereke is, de maximum két leszármazottja lehet. Még azt kell tudnotok a kupacról, hogy rendszerint kétféle nagy kategória van, a max kupac, illetve a min kupac, vagy max heap, min heap. Rendszerint ez azt jelenti, hogy a legnagyobb prioritás az a legnagyobb értéket jelöli, a min heapnél pedig a legkisebb érték jelenti a legnagyobb prioritást. De persze, ez teljes mértékben rajtatok múlik, hogy mi a prioritás. Ez lehet a számjegyek összege, lehet a kor, lehet a betegség súlyossága, úgyhogy igazából ennek alapján max heap, min heaphez hasonló szempontokat kellene meghatározzatok. És akkor így néznek ki ugye a kupacunk, az elképzelt kupacunk az elemeknek a beszúrását követően. És azt látjuk, hogy ha max heapről beszélünk, most én ezt a kategóriát fogom bemutatni, akkor nem felelnek meg a következő elemek, a 4-es és az 1-es a max heap kupac tulajdonságnak. Mert hogy a max heap az azt jelenti, hogy minden egyes csomópontra igaz az, hogy a két közvetlen leszármazottjánál, és hát értelemszerűen akkor az összes többinél szigorúan nagyobb kell legyen. Úgyhogy azt látjuk itt, hogy a 4-es az ugye nem nagyobb, mert van egy 5-ös leszármazottja, aki nála nagyobb, illetve az 1-esnél is fennáll ez a probléma, a 3-asnál és a 7-esnél is kisebb. Úgyhogy
A következő fontos dolog, amit el kell végezzünk, az az, hogy megőrizzük ezt, vagy biztosítsuk ezt a kupac tulajdonságot, más néven, amit nagyon sokszor láthattok majd akár az interneten is, vagy könyvekben, Hippify. Ez a módszer, ez a kupacolás gyakorlatilag, amivel a kupac tulajdonságot megőrizzük. És akkor az első problémánk ugye az egyessel volt, azt kell csináljuk, hogy a nagyobbik leszármazottal helyet kell cseréljen. Ez ugye a kupacban kb. Így nézne ki a csere, de természetesen ez a képzeletünkben, meg ugye a kupac működése kapcsán van így, gyakorlatilag a tömbben ez úgy működne, hogy helyet cserél a 7-es ugye az 1-essel, felcseréljük az értékeiket. Mert hogy tudjuk egyébként, hogy ezeknek milyen kapcsolatuk van egymással, hiszen az egyik a másiknak a közvetlen leszármazottja. De erről majd a kódolással kapcsolatos részben beszélünk. Ugyanígy ugye a 4-essel is probléma volt, ez azt jelenteni, hogy a nagyobbik leszármazottjával helyet cserél, vagyis az 5-össel, és ez a tömbben is ugye nyomon követhető. Na most egy következő feladat, ugye ez volt a beszúrás, meg a kupacolás és a kupac tulajdonságnak a megőrzése. Egy következő érdekes feladat az az, hogy hogyan tudunk törölni elemet ebből a kupacból. Természetesen akárhonnan törölhetek, tehát én, hogyha úgy döntök, hogy a 2-est akarom törölni, akkor azt is törölhetem, az 5-öst is, 7-est is, 8-ast is, bármelyiket. A csel az abban áll, hogy ki kell válasszuk, hogy melyiket szeretnénk törölni, majd ki kell cseréljük az utolsóval, ami a legjobb oldali legalsó elemet jelenti, és ezt követően úgymond levágjuk az adott értéket. Ezt be fogom mutatni a 8-as csomópont törlése kapcsán, azért pont a 8-as, mert hát ugye ha priority queue-ról beszélünk, akkor általában a törlés az a sorból való kivétel műveletet jelenti, és rendszerint a legnagyobb prioritású elemet vesszük ki, ami a mi esetünkben egyébként a 8-as, egy max heapről szólva ugye a legnagyobb elemünket kell kivegyük, és pont ez van a kupacnak a legtetején. Úgyhogy akkor azt kell megnézzük, hogy kivesszük ezt a 8-ast, ami azt jelenti, hogy először is szükségünk van arra, hogy kiválasszuk. Ugye kiválasszuk a legjobb oldalibb elemet, legjobb oldalibb legalsóbb elemet, vagyis az utolsót, ezzel helyet cserélnek, és ugye ez megtörténik a tömb adatszerkezetben is, ehhez hasonlóan, ahogy az elképzelés itt a kupacban mutatja, és úgymond levágjuk ezt az úgynevezett 8-as csomópontot. Hát természetesen a tömbünkben ez ott marad, csak már úgy kell kezeljük, hogy vele nem foglalkozunk, ő úgymond kikerült a sorból, vagy fogalmazhatunk úgy is, hogy ha mondjuk egy heap sorthoz akarunk eljutni, egy rendezéshez, hogy ő már a helyére került. Mert hogyha növekvő sorrendben akarunk rendezni, akkor ugye azt láthatjuk, hogy a 8-as elem az gyakorlatilag a megfelelő helyére került. Ez lett volna a törlés, és akkor nyilván itt nem ér véget a dolog, mert azt láthatjuk, hogy megint elvesztettük a kupac tulajdonságunkat, hiszen felkerült ez az 1-es, és nem igaz rá a max heap tulajdonság, vagyis az, hogy a leszármazottainál ő nagyobb. Láthatjuk, hogy sem az 5-ösnél, sem a 7-esnél, sőt, még nem csak a közvetlen leszármazottainál, hanem az azután következő leszármazottaknál sem nagyobb, és ennek alapján el kell végeznünk azt, hogy süllyesztjük egészen addig, amíg ugye be tudjuk biztosítani ezt a kupac tulajdonságot. Elsősorban ugye ezzel a 7-es értékkel fogjuk kicserélni, ami ugye a tömbben is fog érzékelődni, és akkor láthatjuk, hogy továbbra sem megfelelő a kupac tulajdonság, tovább kell süllyesztjük az 1-est, ez ugye egészen addig megy, amíg biztosak vagyunk abban, hogy kupac tulajdonságú ez a szerkezetünk, és akkor ugye a 3-as értékkel is helyet kell cseréljen, amely ugye a tömb adatszerkezetnél is megfelelően látszik. Szóval nem szabad elfelejteni, hogy ha törölni akarunk, akkor nem csupán a törléssel fejeződik be ez a művelet, hanem a kupac tulajdonság megőrzése is rendkívül fontos. Egy következő fontos művelet a beszúrás, illetve a törlés mellett a peak, vagyis a legnagyobb prioritású elemnek a lekérdezése, ismét a prioritás fontossága, meg az, hogy mit jelent a prioritás, az feladatfüggő. A mi esetünkben gyakorlatilag ez a legfelső elem, ami jelenleg a kupacunkban van, ez egyben a tömbnek is a legelső eleme, és ez nem más, mint a 7-es értékünk, amely ugye a kupacnak a tetején található. És gyakorlatilag ilyenkor a gyökeret kell visszatéríteni, vagy a tömbadat szerkezetről szólva a tömbnek a legelső elemét.
És akkor nagyon röviden egy kis áttekintő arról, hogy miről is volt szó. Azt láthattuk ugye, hogy a Priority Queue az egy bizonyos prioritás alapján működik elsősorban, és ugye a sorból való kivétel az a legnagyobb prioritású elemet veszi ki először. Fontos tudni azt, hogy hogyan tudjuk ezeket implementálni. Ezek közül most részletesebben elméleti szinten a kupacnak a működését néztük meg. Megnéztük, hogy hogyan lehetett ezt felépíteni, beszéltünk arról, hogy van ugye min, illetve max heap, ez attól függ, hogy éppenséggel mit követel meg a feladat, mint prioritás. Ezen felül nagyon szeretném kihangsúlyozni ismét, hogy a kupac tulajdonságnak a biztosítása és megőrzése az rendkívül fontos, hogyha elsőbségi sorokról beszélünk. A törlés során pedig bármilyen elemet is törölnénk, de ugye, hogyha nyilván a legnagyobb prioritásút, akkor a legfelső elemet, akkor is vigyáznunk kell arra, hogy a kupac tulajdonságot azt továbbra is megőrizzük és biztosítsuk. Vagyis ezt a Hippify-t folyamatosan el kell végezni. Ez lett volna az elsőbségi sorokról, Priority Queue-król szóló elméleti videó. Remélem, hogy sikerült egy picit belelátni az elméleti tudnivalókba és megérteni azt, hogy hogyan is működik. Hogyha kíváncsiak vagytok esetleg arra, hogy majd milyen gyakorlatokat lehet ezekkel megoldani, akkor keresétek meg az ehhez tartozó gyakorlati videót. Hamarosan pedig újabb adatszerkezet elméleti tudnivalóival folytatjuk, tartsatok majd velem a következő videóban is. Sziasztok!